Sziasztok, én Peti vagyok, és ebben a mai videóban itt lesz velem apa. Sziasztok! És ebben a mai videóban olyan videót fogunk elkészíteni, hogy felteszünk egymásnak kérdéseket, és ha nem tudjuk a választ rá, akkor nézzétek, vannak ilyen kis cetlik, amire rá vannak írva ezek a dolgok, amit ide kitettünk, és azt bele kell tenni ebbe a pohárba, és a végén pedig össze kell turmixolni, és legalább 2-3 kortyot meg is kell belőle inni. Tehát ki tudja, milyen lesz ez a videó. Szóval ja. Hát akkor folytassuk is. Vagy elkezdjük is el. Na, hát akkor kezdjed. Mondj kérdést. Milyen színű zoknit veszek föl fekete cipőhöz? Feketét. Igen. Akkor én kérdezek. Melyik a kedvenc kekszem? Milyen ízű a kedvenc kekszem? Csokis, győri édes. Igen. Igen. Te jössz? Elég jó. Jó. Mikor fogott apa halat utoljára a Balatonban? Az évet kérdezed, hány éve? Igen. Nem mi ez egy hány éve. Találd ki, vagy tippelj egyet. De hogy kell, hogy érted ezt? Mikor fogott apa utoljára halat a Balatonban? Kész, válaszolj. 2015. Miért nem 4 éve? Tavaly. Tényleg? Igen. Ez. Jót. Nem a legszarabbat fogom. Paprika! Ez nem sípős, vigyázz. Nem, szerintem. Hát mondhatod, nyald meg először. De nyald meg először, mert még... De ne fogdosd össze, mert mi olyan csípős lesz a kezed, hogy nem tudod majd. Nyugi! Nyald meg! Csípős vagy nem? De most a kezedet nehogy betedd a szádba vagy valami, mert annyi. Igen, csípős. Mennyi kezet mosni? Nem, most nem. Na, te jössz. Vagy nem? Most ne jövök? De igen, most ne jövök. Akkor én meg azt kérdezem, én is nehéz ez akkor. Melyik a kedvenc sorozatom? Veszélyes Harry. 2. Az is, de Veszélyes Harry 2. nem, veszélyes Harry meg a Hunter Street valami, nem tudom már mi. 21. Mi van? Csalás. Na mi? Szósz, ez, ez a csilis, ez az. Na, csináld. Mit? Hát, tudod, most. Te jössz. A Csillagok háborúja első rész, amikor még te nem is éltél, szerinted melyik évben jelent meg először a moziba? Csillagok háborúja? Igen. Ezt tudom, 1985. Nem. Nem. Tényleg? Én azt hiszem, igen. Nem? Nem tudom. Akkor miért kérdezed? Ellenőrizzük le. Ne fogdosd a kezed, mert tiszta csíp. Hol van a telefonom? Nem tudom. Akkor nem fogadjuk el, és akkor húzzál. Nem. Ennyi. Ez. Uborka. Úgy van írva, hogy ugi. Tehát ebből vágunk egy ügyet. És akkor várjunk egyet.
Sok az a 10. Vágsz nekem? Sok az a 10, nem tudok annyit. Mikor volt apa leigazolt játékos az Újpestben? Nem tudom. Akkor húzzál egyet. Ilyen, várj, nem, most te jövök. Nem baj, most akkor te utána kérdezel kettőt. Kösz. Abonett. Ez. Ez itt. Elég szépen bontottam ki. Ide teszem. Na, akkor most elkérdezek. Csapjunk bele a lecsóba. Na, akkor figyelj. Focin kívül mi a kedvenc sportom? Korcsolya. Hát igen, de most nem arra gondoltam, hanem a kosárra. Azt is nagyon szeretem, de... Hát igen, most arra gondoltam, nem tudom. Most a kosárra gondoltam. Mi az? Saj. Sajt! Hmm. Ilyen sajtunk van. Az jó. Ja. Az jó. Egy viszont. Jó, Úgyis jó, kevés jó. dolgod van. Most te jössz, hogy te kérdez. Nem, én kezdek megint. Nekem kettő. Apának milyen Nem, fülőnadrágja van, milyen színe van és mi van rajta. Fecske, Igen, lila és fehér. igen. Igazi? Igaz is? Ez az. Jaj, a kölyök, jó. Viszont az a csípősz is szép. Mi az? Mi a? Várjátok. Melyik skint akarom megszerezni Fortnite-ban? Nem tudom. Nevet kell, nem Ezt tudom. nem tudom. Megnyaltam a számot és... Ez rá... Biztos a izé. Elefántot. Nem. Ne nyomkodjad. Na, Műzli. műzli? Műzli mi is lesz? Rázom meg is. Finom ez. Most már csak 4 dolgunk van. Most te kérdezel, nem? Na? Hogy hívták apának azt a filmjét, amit szeretek, amiben kutya van? Mi a neve? Egy kutya hazatér? Ne, az a másik. Húzzák. Mi a címe? Kutyám Jerry Lee. Tényleg? K9. Répa. Répa? Várj nekem egy darabot. Írok. Mi az? A Fortnite-on kívül mi a kedvenc játékom? A GTA, Minecraft, Slims. És Sims. Igen, de most mivel a múltkor is Ne, azt ez így jó volt. De Nem, De. hozzá. Na nézzük. Ceruza amúgy. szőr.
Szörp. Ajaj. Jó sok. Nem, mert ez drága szörp. Jó. Már csak 2 dolog van, és szerintem az a tuc, meg ez. Shrimpers. Tehát te kérdezem. Vagy én? Nem, te. Oda és vissza a do, re, mi, fa, szó. Láti, dót, légy szíves. Mit csinál? Énekeld el oda-vissza. Olámi. Do, Mi? do, ré, Mi, mi. fa, sol, la, mi, do, ré, mi, fa, sol, la, mi, do. Ha nem? Do, ré, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, szó, fa, mi, ré, do. Jézusom. Úgyhogy húzzál egyet. Nem áll. Ez a szolmizáció. Jó, nem tudok még annyira jól szolgálni. Mi az? Tudsz! Most ide betörünk, most olyan csíp. Egy fél kekszet. Beleteszek. És már csak egy van, tehát az a tiéd lesz, gondolom. Melyik a kedvenc lekvárízem? Barack. Basszus! Igen. Na, légy szív. Ki volt a legjobb magyar játékos a Real Madrid történetében? Legjobb magyar játékos. Valami fiú volt. Hogy hívják? Én Hogy? tudom, meséltél róla, az a... Nem tudom a nevét, muszáj a nevét? Igen, annyira híres. Tudom pedig az a... Mindent már az a... Tessék, húzd ki, és utána elmondom. Na? Puskás Ferenc. Az! Puskás öcsibe. Kösz. Ez az. Nekem nem kell. De, tegyél Nekem be! nem jár. De! Legalább egyet? Nem jár. De kevés dolog van benne. Nem jár. Na, légy szív. Legalább légy szív. Jó, akkor össze kell. Így, izéljük össze. Nekem nincs ilyen folyadékosom. És akkor... Gyerünk! Turmixoljuk össze. De ott turmixoljuk, csak így. Nem! Össze... Nem turmixolom, De! így. Össze kell turmixolni. Én össze, hogy Addig turmixolni? sziasztok! Újra itt vagyunk, összeturmixoltuk ezeket, a csodákat. Úgy néz ki, mint valami... Tudom, akkor kóstold meg te. Térj meg tiszteltetés vendég. Nem kell sokat. Nagyon rossz. Nagyon rossz. Jó, én nem merem ezt. Fú, csak egy picit nyaljál bele, mert... Enyém benne van ez a csípős. És ez, fú, ez nagyon... Még belélegezve is nagyon nehéz. A nézettségétnek a videóért bármit. Csak nagyon picit. Hát de... Na, ezek meg gyerünk! kukorica darabok. Na, gyerünk! Fúj, Egy picit. én akartam ezt a videót. De nem merem megkóstolni ezt. Jó. Jó, elég. Azt hiszem, itt el is köszönünk. Sziasztok! Na, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Peti voltam, itt volt velem az apukám. Sziasztok! Sziasztok! Hello, hello.